Kattos, egy kérdésem lenne. Előre tekerem a videót. Na, várj. Nézzük meg, az Kattos csinálta a videót. Ez. Mi? Mit csinál? Egyenesen rám néz. Figyelmetlen vagy. Bármelyik admin, aminek egy kis esze is van, rá tud jönni arra, hogy X-rayezel. Mi? Na, igen. És itt van az eredeti. What is he playing at? He's looking right at me. You're sloppy. Any admin with even a shred of competence could tell immediately you're using X-ray. What? My tongue. Ugyanazt Kattos elmondta magyarul. Április 2026, április 15. Kattosé 2026, április 17. 2 nap különbség. És Kattos még a videó felrakóját se jelölte be. Tehát ez már így másolásnak számít. És hát szerintem. Tehát Kattos azért legalább illet volna berakni, aki az első videónak a feltevőjét. Tunnels are flawless. Nézzük végig mind a kettőt. Gyors előre tekerem, jó? Mi? Mit csinál? Egyenesen rám néz. Figyelmetlen vagy. Bármelyik admin, aminek egy kis esze is van, rá tud jönni arra, hogy X-rayezel. Mi? A bányáim tökéletesek. Nincs esély arra, hogy kitalálja, hogy én X-rayt használok. Nem használok X-rayt. Mindig a jó Y szinten maradok, és olvasom, hogy generálódik a világ. A bányád 304 blokkra nyúlik el, mégis 143 gyémántod van. Az átlagos gyémántcsomó 3 gyémántot tartalmaz, ami azt jelenti, hogy 47 gyémántcsomót találhattál. Szóval, ha csak nem találsz egy gyémántcsomót 64 blokkonként, ez lehetetlen. Onnan tudja, hány gyémánton van. Szerencse 3-as csákányom van, ami megemeli a gyémántjaimat 120%-kal, ami azt jelenti, hogy csak 22 csomót találtam, nem 47-et. Helytelen. Neked hatékonyság 5-ös csákányod van, nem szerencse 3. X-rayezel. Honnan tudja? Ne. Ő egy admin. Jó, és most nézzük az eredetit. What is he playing at? He's looking right at me. You're sloppy. Any admin with even a shred of competence could tell immediately you're using X-ray. What? My tunnels are flawless. There's no way he'd figure out I'm an X-rayer. I'm not using X-ray. I stick to the right Y level and read how the terrain generates. Your mine extends 304 blocks, yet you have 143 diamonds. The average diamond vein contains about 3 diamonds, meaning you found roughly 47 diamond veins. So unless you're finding diamonds every 6.4 blocks, that's impossible. How does he know how much diamonds I have? I have Fortune 3, which increases my drops by 120%, which means I've only found 22 veins, not 47. Incorrect. Your pickaxe has efficiency, not Fortune 3. You're using X-ray. How does he know? The only way he would know was if he's an admin. Na, tehát hogy ugyanaz. Jó, nem pontosan, képek mások. Meg itt is egy admin geoda van mögötte, itt nem. Tehát, hogy képek mások, de a szöveg majdnem ugyanolyan. És tehát, hogy itt nem is jelölte meg. Tudom, egy Kattos. Itt ő az eredeti föltevő. Tehát, hogy legalább megjelölte volna. De nem. És Kattos, neked erről mi a véleményed?